Karinti Frigyes, 1633. június 22-e. Ezt a pár sort röpti bevetem erre az enyves vászondarabra, amit itt találtam a Kolosszum vénkövei között. Írószerszám nincs nálam, megteszi az ólom darab is. Kijöttem kicsit sétálni magamban a szabad levegőre. Sok hónap után először egyedül. Hm. Milyen jó lesik a csönd. Most nem akarok fogalmazni ravasz mondatokat. Öreg ember vagyok, fárasz a szórend és szillogisztikai szabály. És mennyit kell egy agyam hónapokon át helyes válaszokon, hogy ki ne bújjon belőlük a szög, amikben megakad Messer Kasparodi Santa Croce. Okos ember ez a Santa Croce, de milyen vékony az ajka, és még most sem tudom a szemeszínét. Homályos az a terem. Hm. Milyen gyötrelem volt sokáig másra gondolni, mint amire szeretek. Talán jobb lett volna mégis inkább a kínpad, amire céloztak, finoman és igazán gyengéd és tapintatos szavakkal meg kell adni, mellőzve a részleteket. azért én élénkkel láttam a pincét, a bokacsavarót, s a spanyol csikót. Nem való az már nekem. Oda de azért talán épp, hogy boldog lettem volna utána, mint most, hogy firkálhatok fejtörés nélkül és szabadon. De kinek is firkálom? Most többenek rá, hiszen ez nem tudomány, és nem tudok senkit, akinek küldeném, mint levelet. Ha, Kepler úrral hallom, bajok vannak tübingában, ezek a protestánsok csillagi dolgokban szintén nem kedvelik a tréfát, és a dialóguson kívül is égettek meg néhány fizetet. Szörverulájmi békint Londonban senki se bántja. Mégis önszorgalomból legutóbb lelkesen csatlakozott, gúnyos szavak villámaival sújtva le Kopernikusra. Astabasz, a békön, pacsék rossz a fizikában. E, filozófiát halandzsázni tud eléggé szépen és ügyesen. Bezzeg nem tetszett neki már akkora pízai kísérlet, amitől ma is forog sírjában a vén szoknya bolond Arisztotelész. Forog, mint... de talán hagyjuk egyelőre a forgást. Ebből is az jön ki, hogy még gondolatban se tudnék társalogni vidoran senkivel most messze világon, ha csak Lívi a lányom. Nem, meg se látogatott. Vagy talán Vicenzió, örök bánatom, semmi házi kölek. Nem igazán hova címezzem vén szívem dobogását, mégsem motyoghatok magamban, mint a bolond. Jóni sem voltam, azóta meg kell szabadulnom ettől az undogságtól itt. Valahol a lelkem alatt, ami összefutott bennem, amikor odaírtam a kézjegyemet, Róma 1633. június 22-én esküszöm, és fogadom mert szentkönyvön tartva kezem, hogy megbántam és gyűlölöm és átkozom, és visszavonom, és eretnekségnek, és tévedésnek, és hibásnak ismerem el, és alávetem magam, amit rendel a Szent Hivatal, Isten is úgy segélyen, szóról szóra fent nevezett Galileo Galilei! Nem, hagyjuk ezt homlokom hiába rázom és gyömöszölöm. Ebben a hangnemben senki nem érti beszédem, aki él és élt valaha, és megszokta a szónoki formát, a tiszta vita, bölcs és hagyományos keretét. Jaj, nincs senki társam ehhez immár, akihez jaj szóval jajongjak. Nem is szó, csak dadogás, és vész szememből a könyv. ó oh, jaj, csak te vagy már én nékem, süket és néma, meg nem született ki, nem is sejted még önmagad távoli szép unokám. Messze századok múltán, aki rohadt csontjaimon illan szova fürgén, könnyű gépparipán. Hát ide hallgass, mert te neked szól -e ha leírtam, elrejtem itt számodra a kövek alá. Vedd készhez majd, mikor eltakarítod ezt a romot, hogy ide építsd a szép, embersas, isteni fészkét. Unokám, te, édes testvérem, pajtás, víg a drága barát, ismerős, nekem már egyedül csak te itt a világon. Ugye ismersz? Ugye látod? Ugye tudod, mi fáj nekem itt? Miért nem tudtam én megmagyarázni ezeknek, hogy miként vág össze, amit tettem a tett, és amit szóltam a szó? Ugye érted? Ugye hangod-e hang? Ugye nem kell ez írást, villámló szikrakövét lelkemnek szőni szonedbe, zegzugosan, ahogy pattad, úgy kapja el könnyű szíved. Ugye így lesz nálatok? Ugye nem lesz ennyi teher? Ha? Ve jó társalogni veled. Már is könnyebb a lelkem. Bár nem szól vissza szavad, a szól, majd már nem hallja a fülem. Víz hang, aki vagy időben a sápad Neptunuson. Jobb már nekem szólni süket falhoz, mint fülhöz, mely érti, de rosszul. Ó, miért nem nyújthatod át az időn testvéri kezed? Miért nem ránsz át ezen az árkon? Oda hát jobb lenne nekem, otthonosabb, igazi, egyszerűbb és helyesebb. Én képzeletemben úgyis gyakran járok már tifelétek, nyelveteket tanulom, és megszokom utcáitokat. Lassú már nekem a hintó, ami vár rám a Tiberisnél, hogy villájába vigyen Toszkán a jó hercege innen. Öreg vagyok én, nincs időm, türelmetlenül topogok, Mire üres, oda becsületem, nem kellek a kornak küldjetek át, értem egy olyan gépmadarat, ami van nektek, vagy üzenjetek sok tengeren át azzal a kürtel, amit mindenütt hallani mindig. Bolond és bölcs egyszerre haja, nem tudom mi a neve. Vigyetek el innen. Rosszul érzem magam itthon. Szídnak engem, és fenyegetnek, és figyelnek az öregek. És a fiatalok azt mondják, hogy rühes és gyáva vagyok. Ott kellett volna gebednem szerintük tömlöc fenekén, vagy száraz bőrömet mágia felett pörköltetni, ropogva. Egyik a szent téboly, másik a józan egészség. Kifordult szem, és alattomos és ostoba szürke mosoly. Hm. Könnyű nekik. Mit bánják ők, mit hoz a holnap? Csak ma legyen friss tyúk, szerető és könnyű neked is tudós unokám ott a jövőn túl. Te már tudod, amit én nyugtalanul állítok csak, hogy mindegy úgy is most egyelőre pár századon át. Nem fontos, kiforog mi forog, s mitől dagad és száll le a tenger, hasztalan és szép színpadára a csillagos égnek, dübörögve húzzák le a kárpitot és a redőnyt. Kezdődik a régi és mindig új hajci idelen. Lám csak, a burkus egy fuvolát tegnap óta a frankal, Henrik Markában röhög, tudja, hogy hamis a hang, mit bánja? Ki bánja-e hős és nagyszerű tornán, mely a világnak új Sándort és Cézárt adott kegyesen, távoli napok és bolygók dolgaiban, mi igaz, mi nem igaz? Fáradt vagyok én, pajtás. Jó lenne pihenni nekem, no, adj nekem kis helyet ott, ahol ülsz, hadd ülök le. Tartsd ide a füled, néz körül, senki se hallja. Gyorsan megsúgom az igazat, hisz tudod úgy is, szükséged nincs rá, de én hagy könnyítek magamon. Hát persze, hogy úgy van. Hát persze, hogy mozog a föld. Hát persze, hogy szent eskümből egy szó sem igaz. Hát persze, hogy nem nekik, hogy nekem volt igazam, s csak kezem írta alá azt a gonosz kutya bőrt. De most hajolj még közelebb, és tudd meg a titkot. Nem is a kínpad, és nem is a mágia esztet. hajladozva mélyen bűnbánon és bestelenül, ó, volna bár mágia lángolva elégni fölötte láng magam is élő szellemi fiúság és jövő és szerelem. E pörgő, rohanó földön, ha volna érdemes élni, érdemes élni, lángolni a lángnak, a szépnek, a jónak. De érdemes Pajtás, ér. hát persze, mozog a föld, de nem nekem ám, s te neked se, csak a kabzsit Pimasznak, a tökfejnek aki vígan szágult vele, s el se hiszi, bár állana meg, és dőlne dugába, és omlana össze,